Most egy kicsit térjünk át a tínédzser szerelemre. Ott már előfordulnak a szakítások. Ilyenkor mit tudunk csinálni, hogyha szakít az egyik fél a másikkal? Hát tínédzser korban ez egy teljesen normális dolog, hogy ismerjük meg a másik nemet, megismerjük a másik embereket, ezáltal saját magunkat ismerjük meg. Tehát ez a legfontosabb dolog, hogy ilyenkor mindig én azt szoktam mondani a tínédzsereknek, hogy magukra figyeljenek, hogy mi zajlik bennük, milyen gondolatok, hogy miért haragszik a másikra. Mert a másikra haragszik, azért valójában magára haragszik. És akkor ez szépen, mert ami a másik hibát követel, azt, hogy miért nem tudjuk feldolgozni, nekünk miért nem tetszik. Egy nagyon nagy önismeretre lehet szert tenni, és nem feltétlenül kell rögtön összeveszni és szakítani a másikkal. De ilyenkor ez természetes, hogy mindent ki szeretnénk próbálni, mi a jó nekünk. A másikkal én azt gondolom, hogy ilyenkor tisztességesen kell megbeszélni ezt a dolgot, hogy miért nem szeretnél vele tovább lenni, vagy miért érzed úgy, hogy ő megsértett. A legrövidebb út ugye azt, hogyha tisztességesen ezt megbeszéljük vele. És akkor mi történik, hogyha valakinek tetszik egy másik fiú vagy lány, és akkor lép a kapcsolat érdekébe, és akkor elmondja, hogy figyelj, nekem te nagyon tetszel, de hogyha a másik fél azt mondja, hogy te nekem nem, akkor mi történik? Szerintem a legjobb az, ha megmondja. Filmek és regények szólnak arról, hogy évekig valaki után álmodozunk, és hogy jaj, csak megfognám a kezét, vagy jaj, csak megcsokolnám, és nem történik meg, és nem találjuk meg éppen ezért az, aki az igazi társunk, mert ezután az egy ember után epekedünk, aki lehet, hogy egyébként szeretne is minket, lehet, hogy ő sem mer lépni, de lehet, hogy teljesen más szeret, de legalább tudjuk azt, hogy ő nem szeret, ezt tiszteletben kell tartani a másikban, és akkor tovább kell lépni, mert ilyenkor más az utunk, más embert kell megkeresni. Orsi, mit tudnál még azoknak tanácsolni, akik szerelmesek valakibe, de nem merik azt bevallani a másiknak? Hát mindenképpen azt, hogy azért figyelje a másikat, azért tínédzserkorban már azért erre lehet látni, hogy ki hogy néz ránk, vagy elmegy mellettünk, és azért véletlenül nekünk jön, azért ilyenek dolgokból azért lehet ezt már látni, és ha úgy érzi, hogy pozitívak ezek a jelzések, akkor nyugodtan merjünk odalépni, és merjünk erről beszélni. És hogyha sokkal könnyebb így. És hogyha valaki nagyon nyomul ránk? Ha nagyon nyomul ránk, az lehet veszélyes. Én azt szoktam tanácsolni, hogyha már nagyon kínos, próbáljunk meg felnőttől segítséget kérni, vagy idősebb testvértől. Mert azért a másik, de ez lehet lány és lehet fiú, ez ugyanúgy nagyon-nagyon kínos lehet. És mert hogy ilyenkor tínédzserkorban azért nagyon dolgozik a szervezet, ugye nagyon-nagyon vágynánk arra, hogy minket szeressenek, ezért ez tud veszélyes is lenni. És nem ciki ilyenkor mástól segítséget kérni? Egyáltalán nem. Mert én például ezt tapasztalom. De ezt szülők részéről tapasztalod, vagy tanárok Akár részéről? Szülők, nem tanárok semmiféleképpen nem. Akár egy idősebb gyerek, vagy egy szülő segítsége. Mert nálunk ilyenkor az szokott lenni, hogy barátnőtől szoktunk segítséget kérni. Lehet barátnőtől is, csak tud-e segíteni a barátnő? Tehát ugye hát ez a nagy kérdés, hogy ő tud-e neked segíteni. Én azért szoktam, mert azért egy idősebb ember jobban oda tud figyelni, hogy mennyire veszélyes. Mert lehet veszélyes. Tehát lehet, hogy már olyan szinten, hogy ugye van, nem számtalan esetben van, hogy este megvárja, vagy egy edzés után megvárja, kísérgeti, megy utána, már kínos, beül mindenhova, ahova ő beül, rángatja a kezét, a haját, vagy esetleg meg is üti, mert annyira akarja uralni azt a másik embert. Neked volt már olyan, hogy segítettél valakinek? Volt már, volt. És hogyan? Volt. Mindenképpen meg kell, de ez orvosi szempont volt, mindenképpen meg kellett beszélni a másik féllel, és ott elsősorban a szülőkkel kellett, már ott annyira súlyos volt, hogy bemászott az ablakon, fölmászott, ült a fán, állandóan figyelte, szóval ezek azért átmehetnek nagyon rossz irányban. Orsi, köszönöm neked, hogy eljöttél. Én is nagyon szépen köszönöm. A nézőknek pedig köszönjük a figyelmet, további jó tévézést, viszontlátásra!